Azt mindenki tudja, hogy a hosszú jelszó a boldog élet kulcsa. De hogy miért és pontosan hányszor ki látja a jelszavunkat, azt már lehet, hogy kevésbé. Ott indul a folyamat, hogy megadsz egy erős jelszót, mert hát addig nyaggat a regisztrációs folyamat, amíg beírsz plusz egy jelet, egy számot, egy nagybetűt, te pedig engedelmeskedsz, ezt a kicsillagozott jelszavadat, ezt elküldöd valahova egy szervernek, az beilleszti egy adatbázisba, és meg vagyunk, innentől ugye ehhez hozzáhasonlítja, amit megadsz a bejelentkezéskor, és már van is egy autentikációnk. Nos, valójában így nézett ki a regisztrációs folyamat olyan 1995-ben, aminek 3 előnye is volt. Ez gyors, egyszerű és gyors. Na de hányan látják-e közben a jelszavunkat? Szóval tegyük fel, egy hacker elkapja az üzenetet, tehát a jelszavunkat, miközben az megy a szerver felé a levegőben, és dekriptálja. Igen, akkor is kell dekriptálnia, hogyha HTTPS-en megy az üzenet, nem csak akkor, hogyha VPN-en vagyunk, csináltam erről egy videót, azt is nézzétek mindenképp, tehát fitnesseznie kell, dekriptálnia kell, vagy valahogy megkerüli, megszerzi a raw adatot, és látja a jelszavunkat. Oké. Ez kevésbé valószínű, úgyhogy menjünk is tovább. Megérkezik az üzenet a szerverhez, itt egy logger vagy logolja az eseményt, vagy nem, mindenesetre a szerver látja a beérkező jelszót, és végül miután lementi az adatbázisba, akinek olvasási joga van ahhoz a táblához, vagy adatbázishoz, legalább olvasási joga, az látni fogja itt is a jelszót. Tehát mindenki látja az ég egyet a világon, ráadásul a valóságban nem is csak ennyi réteg van, hanem sokkal több, 4-5-tel több réteg. Mindezek közül a legnagyobb probléma az adatbázis, mert ugye itt permanensen tároljuk a jelszót, akár évekig, amíg törlöd a felhasználó neved, vagy accountodat, vagy még azután is ugye. Na és pontosan ezért kell a jelszavakat titkosítva tárolni az adatbázisban. Jó, oké, de hogyha valakinek megvan a titkosító kulcs, és akkor azzal dekriptálja a jelszavamat, akkor már látja is. Szóval, hogyha van egy adatbázis hekkelés, ami van minden másnap valahol, vagy mondjuk egy dolgozó unatkozik, akkor még mindig látja a jelszavamat, nem? Nem. És ez a lényeg. Nem titkosítjuk ugyanis a jelszavakat, hanem hasheljük. Hogy mi a különbség? Köszönöm, hogy kérdeztem. Jó esetben a hash az egy visszafordíthatatlan függvény eredménye, egy x-bites bináris szám, amit csak mindenféle heurisztikákkal lehet megtippelni, és pontosan ezért vannak az ajánlások a hosszú és bonyolult jelszavakra, hogy minél tovább tartson, amíg egy hacker ezt meg tudja tippelni, és minél tovább biztonságban legyen az accountot, ha ezt a hash-t, ezt a számot megszerzi egy hacker véletlenül, például egy adatbázis ellopásánál. Mert ha valamiben biztosak lehetünk, akkor az, hogy mi sokkal később fogjuk megtudni azt, hogy a jelszavunk hash-e az egy hackerhez került, mint hogy ez megtörténik, ha megtudjuk egyáltalán. De mi a fene az a hash, és már mégis hogy ne lehetne visszafele is ugyanazt a transformációt megcsinálni a jelszón, azon a hash-en, hiszen tudjuk, milyen titkosító eljárások népszerűek. Hát ugyanazok a lépések, csak visszafele, ugyanazok a műveletek. Hát ha tudod, hogy egy függvény a 2-vel szorzás, akkor az, hogy 2x egyenlő y, ebből az egyenletből visszafele bármelyik y-ról meg tudod mondani, hogy mi a hozzátartozó x, nem? De persze mondjuk akkor ott vannak a másodfokú műveletek, hogy x négyzet egyenlő 4, akkor már az x az lehet 2 vagy -2 is. Jó, de ez mondjuk még mindig nem túl visszafordíthatatlan két eredmény. Ott van viszont az MP3. Úgy lesz MP3 egy zenéből, leegyszerűsítve, hogy levágják a 20 Hz alatti sávokat, frekvenciákat, és levágják a 20 kHz feletti frekvenciákat a zenéből, és akkor így egy veszteséges tömörítéssel ugye kapnak egy sokkal kisebb fájlt, viszont mivel ez egy veszteséges, ugye csak levágjuk, nem lehet egyértelműen visszaállítani egy MP3-ból az eredeti hangfájlt, mert nem tudjuk, hogy azokban a frekvenciákban ugye mi történt. Ez csak megtippelni, a zenénél meg lehet tippelni, ugye lehet heurisztikát alkalmazni, de ugye biztosan, 100% biztonsággal nem lehet visszaállítani.
A matematikában pedig mondjuk példa lehet a moduló művelet, mivel minden létező páros szám moduló 2 az nullát fog eredményezni, lehetetlen megmondani, hogy a nulla az minek a modulója volt eredetileg. Egy valóban használt példa pedig a mátrix szorzás. Egy m-szer-n-es bemeneti mátrixból, hogyha van egy m-szer-n-es mátrixunk, és ezt összeszorozzuk egy 8x-m-es másik mátrixsal, akkor az eredmény az szintén 8x-m-es lesz. És ez bármikor megismételhetően, fixen ugyanarra az eredményre jutva meg tudjuk csinálni, hiszen ez egy mátrix szorzás. Na most ne higgyetek el nekem mindent, mert már régen volt a számelméletvizsga, de nem minden mátrix invertálható, így ez a műveletsor se visszafordítható feltétlen, ha ismerjük a mátrixokat, akkor se, hiszen hiába ismerjük, ha nincsen inverze, akkor az osztást azt nem tudod megcsinálni, és ha az osztást nem tudod megcsinálni, akkor nem tudod visszafele megcsinálni ezt a műveletsort. Mind mátrix műveleteket, mind speciális levágásokat alkalmaznak a hashek előállításánál, hisz mindenképpen egy változó hosszúságú jelszóból csinálnak egy fix, mondjuk 256 bites hash számot. Ennek következménye, hogy elméletileg lehetséges 2 különböző karaktersorozat, aminek azonos hash az eredménye, hiszen egy elvi végtelen teret képzünk le egy ennél sokkal kisebb 256 bites térre, de ugye ez maga is egy felfoghatatlanul nagy mennyiségű lehetőség, egy azonos léptékű nagyjából, mint az univerzumban található atomok száma. A bemenet pedig szintén nagyon messziről és nagyon elméletileg végtelen csak, hiszen valójában egy nagyobb fájl hashelése se egy nagy valami, hiszen 1 GB az 8x10⁹ bit, egy 20 karakteres jelszóról beszélve, meg pláne azért inkább nagy tér az, amiben leképződnek. Az, hogy a hashelés az ne legyen visszafordítható folyamat, és hogy extrém ritka legyen a két azonos hash produkáló karaktersorozat bemenet, az mindkettő a hash függvénynek 2 fontos tulajdonsága, ami ellen pedig védelem, hogy neked milyen jelszóhosszúságod és verzitásod van, az az, hogy mikor a támadók megszerzik valahonnan a jelszavadat, a jelszavad hashét, akkor elkezdenek szótárakat és randomokat felhasználva tippelgetni, vagyis beadnak a hash függvénynek jelszavakat, és remélik, hogy a te hasheddel azonos hash lesz az eredmény a túloldalon, mert akkor vagy megtalálták a jelszavad, vagy ugye azt az extrém ritka azonos karaktersorozatot, ami ugyanazt a hash-t eredményezi. Na de nézzünk meg egy konkrét, ma épp biztonságosnak ítélt hash függvényt, az SHA-256-ot. Tudtátok, hogy minden nap élethalál verseny megy, hogy ki tud SHA-256-ot feltörni gyorsabban? Milliárdokat költenek rá cégek és államok és magánszemélyek szerte a világban. Lelövöm a poént, SHA-256-ot kell tippelniük a minereknek, a bányászoknak, kriptót bányásznak, illetve a header hash függvénynek a bemenete, aminek egy kis része a nonce, number only used once, és hogyha a hash eredmény az kisebb, mint egy fix target, akkor nyertek, vagyis megtalálták a következő blokkot. A másik, amire használják, hogy maga a blokklánc blokkjainak egyedi azonosító hash-e is, ez is SHA-256-tal van előállítva. Na de ezek mit jelentenek a jelszavainkra nézve? Egyrészt a mining, ha innen nézzük, akkor ugyanaz, mint hogyha a hackereknek meg lenne a jelszavunk, kivéve az utolsó pár karakter, és ezeket brute force-szal akarnák megtippelni. Ráadásul a miningnál ugye el se kell találniuk, elég, hogyha a hash az kisebb, mint a célszám. És ennek ellenére köztudottan ehhez a világ összes GPU-ját felhasználják a bányászok. Szóval, ha tényleg jó jelszót használsz, akkor azért nem kell halálra aggódj magad, hogy ellopták az adatbázist, amiben a te jelszavad is benne volt. Például mondjuk egy LastPass hacknél. Persze, cseréld le,
de azért nem kell plafonig ugrani ilyetedbe, mire megtudod, addigra már úgyis napok, hetek elteltek, vagy feltörték, vagy nem. Ha jó volt a jelszavod, valószínűleg nem. A másik fele, hogy nem csak a brute force létezik, bár nyilván ez a legegyszerűbb feltörés, hanem, ahogy mondtam, van a visszafejthetőség is, ami egy fontos tulajdonsága a hash függvénynek, vagyis hogy a hashből vissza lehet-e nyerni az eredeti inputot, illetve van a collision is, vagyis hogy megtalálnak még egy bemenetet, ami azonos eredményt ad hashelés után. Ebből a két szempontból az SH256 az nagyon biztonságos. Tehát nem könnyű találni a jelszavattól függetlenül egy másik jelszót, aminek a hash az ugyanaz lesz, vagyis a rendszer beenged vele. Ha valamikor mégis kiderülne, hogy ez nem igaz, akkor a bitcoin és egy csomó másik coin értéke az azonnal a nullába állna, mivel ez a tulajdonság garantálja, hogy a lánc az megmásíthatatlan. Persze ez jelenleg jónak tartott algoritmus, de 20 éve meg az MD5 volt az, és ma meg másodpercek alatt törhető. Biztos átrakható a teljes lánc egy másik algoritmus alapjaira, nem értek hozzá, csak mondjuk kérdés, hogy mennyivel azután, hogy a hackerek elkezdik módosítgatni a láncot. Minden esetre ezt tudják a jelszótitkosítások, röviden tehát hiába van meg valakinek a jelszó adatbázis, az még nem jelenti azt, hogy belogolt a Gmailedbe, és 2 hónapja nézegeti az e-mailedet, feltéve, hogy jó a jelszavad, hosszú, nem szavak vannak benne, van benne speciális karakter, van benne szám, van benne, minden van benne. De persze én is, a szomszéd is tudja, hogy a te jelszavad az ASD 123, password és Lacika 89. Na, sziasztok!